Nézz körül. Ezt egyszerűen nem hiszed el, de tényleg. Beszélünk, ahogy akarunk, megyünk, ahová akarunk, és azt csinálunk, amit akarunk. Nem félünk kimondani, hogy a lányok erősek. Mindig is azok voltak. Zseniális dolgokat teszünk kint az utcán. A gyerekeknek pedig alap, hogy a természettel jóban vagyunk. Tinderen találkozunk, kommentben vitatkozunk, és mindenki előtt Facebookon szakítunk. Aztán hagyjuk az egészet, és elkezdünk bakeliteket vásárolni, mint a szüleink. És a szüleink? A szüleink meg profintolják a Skype-ot, amit annó mi telepítettünk fel nekik. És már a nagyszüleink is rámozdultak a virtuális valóságra. Szóval korlátok? Tényleg? 2017-ben? Azt már nem. Korlátlan hipernet, korlátlan te. Telenor Hello Data. Minden héten megújuló árszenzációkkal várjuk a Spar és Interspar áruházakban. 1000 millis Cartedor jégkrém csak 949 forint. 3,75 kilós Ariel mosószer és 3,25 literes folyékony mosószer 2 darab vásárlásakor darabja csak 2299 forint. 10 deka Peak csilis vagy fokhagymás szalámi csak 299 forint. 2x 110 g-os Danone Oikos Extreme joghurt 3 darab vásárlásakor darabja csak 232 forint. Minőség. Szeretem. Spar. Megint fájni kezd a fejem. Mit teszek? Amit mindig, vizet iszom, és aztán egyre jobban fáj. Lassan már dolgozni sem tudok, pihenek egy kicsit, de a fejem csak fáj. Még jobban. Mit tehettem volna másképp? Szüntesd meg a fejfájásodat már az első jeleknél az Algoflex Rapid Light Gelatin kapszulával, amelynek hatóanyaga gyorsan felszívódik. Fejfájás, állítsd meg a fájdalom első jeleinél. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvassa el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Látjuk, hogy ma már mindenkinek egyre több mobilnetre van szüksége. Hiába vesztek otthonra szuper tévét, Netet? telefont. Amint kimozdultok, minden percről percre változik. Na, ki van ott? Szóval, ha elfogy a net útközben, nincs mese. A wifi elszót kérnénk és egy pohár vizet. Na, ennél azért tudunk jobbat. Egy nagyobb mobilcsomag például Petrának is jól jönne. Ezért miatta, vagyis miattuk, meg miattuk és miattatok mostantól 25% havidíj kedvezményt adunk az új Telekom mobilcsomagokra is, ha 3 otthoni szolgáltatásunk mellé rendelitek. Ez az új 25%-os Telekom kedvezmény. Telekom. Együtt. Veled. Itt a legfrissebb Nivea Black & White Dezodor. A friss és üde bőrért. A fekete és fehér ruhák tovább megőrzik színüket. 48 órás láthatatlan védelem. Új Nivea Black & White Fresh. Ki ne szeretné ezt a minőséget? Ezért adjuk olcsón. Aldi. Jobban, okosabban. Édesanyaként számomra a családom a legfontosabb. A Xixu szénsavas üdítők minden íze gyümölcscukorra és sztíviával készül, és nem tartalmaznak tartósítószer. Ráadásul a Xixu dobozok 100%-ban újrahasznosíthatóak. A gyerekeknek a narancsos és a citromos a kedvencük. A férjem általában a kóla ízűt választja, én pedig a Cola Zero-t viszem magammal reggelente. Xixu. Életed íze. Amikor belevágunk, hisszük, hogy sikerülni fog. Reméljük, hogy minden a terveink szerint alakul majd. De tudjuk, hogy eljön a pillanat, amikor döntenünk kell. És bízni abban, hogy jól választottunk. A Budapest Bank egyenlítő lakáshitele jó választás, hiszen a bankszámládon felhalmozott pénz segítségével 2,9%-ra is csökkentheted a THM-et. Budapest Bank. Hidd el, lehetséges. Jaj, drágám! Gyere, vegyük be a Fluimucilt. De miért? Mert amikor hurutosan köhögünk, Fluimucilt szoktunk bevenni. De miért? Mert ilyenkor letapad a váladék a tüdődben, amit fel kell oldani, és a Fluimucil ezt csinálja. Anyának is ezt adtad, amikor kicsi volt? Még most is ezt adom neki. De miért? Fluimucil, mert hurutos köhögésre gyerekeknek és felnőtteknek régóta ez a válasz. A kockázatokról és a mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Cinema Gugu. Nagaga. Olegola, olewa.
Cinema Gugu, bake rolls. Demanyaki tu beki, tabuka tabakata. Demak uga. Uga. Nuga. Oh, nuga. Aga. Pizza? Pizza. 7 Days Bake Rolls, the greatest discovery ever made. Cinema Gugu, bake rolls. Tisztaságot varázsolni az otthonunkba jó. Ehhez most minden Domestos termék 25% kedvezménnyel kapható. Tesco. Jó dolgok várnak. Sűrű vizelési inger. A bátyámmal sokat küzdöttünk vele. A tünetekre prostatagyógyszereket szedünk. Mindkettő szabalpálma terméskivonatot tartalmaz, és csillapítja a sűrű vizelési ingert. De az enyémnek az ára is jó. Hát ez meg mi? A Teva szaballó enyhíti a prostata megnagyobbodás okozta tüneteket. Teva termékek különböző panaszokra. Teva. Jobbulást jó áron. A kockázatokról és mellékhatásokról olvass el a betegtájékoztatót, vagy kérdezze meg kezelőorvosát, gyógyszerészét. Figyelem! Következő műsorunk megtekintése 12 éven aluliak számára nem ajánlott.